Jó estét kívánok! Október 16-án hétfő este a Tatai Televízió napi híradóját látják, tartsanak velünk! A geológus kert és a várudvar is megtelt a Geotóp nap érdeklődőivel. Idén 6 csapat mérte össze főző tudását Agostyánban. Második klub délutánját szervezte az Esterházy Ferenc baráti kör. Szülőket és szakembereket is megszólított a Soproni Egyetem programja. 2016 óta minden esztendőben csatlakozik Tata az Országos Geotóp Naphoz. A kezdeményezés élményközpontúan mutatja be az érdeklődőknek a település földtörténeti érdekességeit. Városunkban két helyszínre is várták a családokat, akik az év ásványa szavazáson is részt vehettek. Idén is az ország számos helyszínén, köztük Tatán is izgalmas és információban gazdag programok várták az érdeklődőket a 2023-as Geotóp napnak köszönhetően. Városunkban a geológus kert és a Tatai vár környéke is megtelt civilekkel, akik érdeklődnek a földtörténet iránt. Az interaktív, sok esetben mozgásos kezdeményezés az élettelen természet legérdekesebb képződményeit reprezentálja. A Geotóp nap az egy olyan kezdeményezés, ami az emberek figyelmét a földtudományi értékekre próbálja felhívni. Ez egy olyan témakör, ami egy picit talán háttérben van az iskolában, meg a közoktatásban, meg egyszerűen a köztudatban is, és éppen ezért alakult meg ez a kezdeményezés, ami évente kétszer október első és második hétvégén tipikusan szabadtéri programokkal próbálja felhívni az emberek figyelmét ezekre az értékekre. Ez egy olyan programkínálat, ami talán nem annyira megszokott, meg tényleg sok esetben igazi túrát szakvezetéssel, tehát olyanok mutatják be, akik otthon vannak az adott területen. Tehát nagy az érdeklődés, és ugye itt október első, második hétvégén, ez most itt a második hétvége, ország számos helyén mindenféle programokat kínálnak. Tata a hagyományokhoz híven idén is népszerű helyszínnek bizonyult, hiszen a múzeum munkatársai minden korosztályt megszólító programokkal készültek, így például ökojátszóházzal, szabadulószobával és kővadászattal. Azt mondhatjuk, hogy 2016 óta lett egy hagyománya itt a Tatai Geotóp napnak, mégpedig az, hogy ezen a napon mi az év ásványa és ősmaradványa programhoz kapcsolódunk, és az ezzel kapcsolatos tematikával készülünk. Ez azt jelenti, hogy a Magyar Honi Földtani Társulat égisze alatt fut ez az év ásványa ősmaradványa program, ebben mi is együttműködő partnerek vagyunk, és ilyenkor a két helyszínen szétosztjuk, hogy a Vármúzeumnál az egyik téma, most éppen idén az ősmaradványok, a másik helyszínen a geológus kertben pedig most idén az ásványokkal lehet megismerkedni, úgyhogy mind a két helyszínen meg lehet ismerkedni a jelöltekkel is, lehet szavazni is, és ennek az eredmény hirdetése majd novemberben a földtudományos forgatagon fog megszületni. A Geotóp nap tatai programjai igazán élményközpontúak voltak, hiszen sok család érdeklődött idén is a földtörténeti korszakokat bemutató hivatás iránt. Októberben szervezte meg Agostyán közkedvelt sváb ízek és dallamok programját, ahol idén is a nemzetiségi ételek kerültek terítékre. A csapatok Bográcsban készítették el a különböző fogásokat, amelyeket aztán a zsűri is értékelt. Szabadtűzön, Bográcsban készültek a finom falatok, amelyek Agostyán hagyományait szimbolizálták. A településen ugyanis idén is nagy sikere volt a sváb ízek és dallamok rendezvénynek, ahol kortól, nemtől függetlenül bizonyíthatták főző tudásokat a helyiek, illetve a környező helyszínekről érkező csapatok. A gasztronómiai megmérettetés a tradíciók továbbéltetése mellett a kapcsolatépítésre és az élményszerzésre is remek lehetőséget kínált. Mi valahol svábok vagyunk, sváboknak születtünk. Ez a mi történelmünk, ez a mi hagyományunk. És úgy gondoljuk, hogy ápolni kell ezt a hagyományt, amit őseinktől kaptunk, azt megpróbáljuk átvenni, megtartani, és az utódoknak továbbadni. Ez lenne a fő cél ezzel. Ételekben, zenében, kultúrában megpróbálunk olyat mutatni, ami
talán lehet mondani, hogy értékteremtő, és amivel érdemes foglalkozni, és amit érdemes továbbvinni az utókor számára. Mondhatni, nemzetközi lett a mezőny, hiszen most már Vértestolnáról is érkezett, a Vértestolnai dalkör is megméretteti magát ezen a főző versenyen. Most már nem csak agostyániak vannak, hanem más településről is érkeznek hozzánk vendégek, és ez lehet, hogy majd fogadni egy rangot ennek az eseménynek. És szeretném elmondani, hogy ezen kívül még gyerekprogramokat szerveztünk a gyerekeknek, látványfőzés történik, sufnudit készítünk úgy, hogy a fiatalok beszállhatnak ebbe, és részt vehetnek a gyúrásban, a cakkolásban, a kifőzésben, és természetesen el lehet fogyasztani ezeket az elkészült ételeket, sváb ételeket. A főzőverseny természetesen nem tét nélkül zajlott, a legjobb sváb ételt készítő csapat ugyanis megkapta a vándorkupát, ahhoz azonban először a zsűrit is le kellett nyűgöznie az indulóknak. Nagyon nehéz dolga volt, mert mindenki legfőképpen belerakta a szívét és a lelkét az ételekbe. Innentől fogva nagyon nehéz volt kiválasztani azt az egyet, aki megérdemli azt a vándorbográcsot, amit fog kapni. Voltak kicsi problémák, mert átfedések azért. Látszik a magyar konyha befolyása, úgyhogy a paprika szinte egyetlen ételből sem hiányzott, de a káposzta és a nudli visszatérése az viszont a sváb jelleget erősítette. Figyelembe vettük az elkészítési módját, tehát darabolás, állag, íz, illat harmóniája, és ez az egész hogy állt össze a végén. 2023-ban a legjobban elkészített agostyáni sváb étel végül a csülökpörkölt lett. Tata értékeinek népszerűsítését tűzte ki célul az Eszterházi Ferenc baráti kör, így idén egy új klubsorozatot indítottak a civilek. Az érdeklődők legutóbb Altman Péter előadását hallgathatták meg, aki a gyógyulásáról és nagyapja történetéről is beszélt a megjelenteknek. A tatai televízió felvételeinek rövid bemutatójával kezdődött el az Eszterházi Ferenc Baráti Kör Egyesület immáron második klub délutánja. A tatai értékeket tovább éltető hiánypótló kezdeményezés ez alkalommal a nosztalgiázásra épült egy különleges előadó személyével. A program egyre népszerűbb a helyiek körében. Októberben például hamar elfogytak az üres székek az Eszterházi nyári lakban. Először is közösséget szeretnénk teremteni azoknak az embereknek a közösségét, akik értékekkel foglalkoznak, értékeket gyűjtenek, de ez bármilyen jellegű lehet a kultúrától az egészségig terjedően. A mai alkalommal Altman Péter fog beszélni kettős szerepben, az egyik a saját csodálatos gyógyulásáról, a másik pedig a nagypapájának, a Schröbel Árpád helytörténésznek a munkássága. Nagyon sok érték van itt, talán emberi, és hát a természetet azt tudjuk, úgyhogy nagyon szeretnénk mi az embereket és az emlékeket összegyűjteni. Altman Péter több szempontból is meghatározó személy városunkban, hiszen felmenője Schröbel Árpád, tatai helytörténész, akinek életútja sokak számára érdekes. Emellett Péter motivációs előadást is szokott tartani, ugyanis több éve egy baleset érte, ám nem adta fel a gyógyulás reményét. Nagyon örültem a felkérésnek, és szívesen vállaltam el. Dupla stand-upot fog most tartani, az első az a nagyapámmal kapcsolatos lesz, akinek idén ünnepeljük a 110. születésnapját, a másik pedig a gyógyulásommal kapcsolatos történet lesz, ami már igazából egy második felvonását éli, mert az első még a 5-ös gimiben volt, a Kovács tanár által volt megszervezve. Remélem, hogy mindenkit inspirál és a mozgás fele hajt. Röviden azt mondom, én utoljára a pénzügyőrségen dolgoztam, Pestre mentem vizsgázni, lekéstve egy vonatot, ezért autóval indultam el, és hazafele frontális ütközésben részesültem Bicske térségében. Utána, mivel egyenruhában voltam, a Honvéd kórházba szállítottak, és összesen 22 műtétem volt, és 18 csontom törött el. Tehát mondhatjuk úgy is, hogy a lélegeztetőgéptől az előadásig jutottam el. A mozgás az egész napomat kitöltött. Reggel fél ötkor kelek, utána szóval kerékpározom, elliptikus trénezem, sétálok és tornázom. Átsétálok Tatára, tehát mind úszni szoktam, minden napomat kitölti a mozgás. Úgymond ez a munkám. Az Eszterházi Klub legközelebb november 18-án várja az érdeklődőket a tatai várban, akkor Skoflek Istvánra és Almádi Zoltánra emlékezhetnek vissza az érdeklődők. Különböző vagyok, nem más, az autizmus spektrumzavar kihívásai címmel rendeztek szakmai műhelynapot, amely során hozzátartozók és az érintett szakemberek hallgathattak meg előadásokat. A program a Soproni Egyetem és a Tatai Közösségi Felsőoktatási Képzési Központ közös rendezvényeként valósult meg. Yeah.
Barkó Sára az érdekesen bekötött emberek klubjának tagja zongorajátékával kezdődött el egy hiánypótló szakmai műhely Tatán. A Különböző vagyok, nem más, az Autizmus Spektrum Zavar Kihívásai című program egyaránt szólította meg a jelenséggel érintett családokat és szakembereket a volt piarista rendházban. Az idei téma ugye az autizmus köré fonódik, ami vitathatatlanul egy nagyon aktuális téma, és ezért is gondoltuk, hogy valahogy megpróbáljuk közelebb vinni az emberekhez, hiszen az érzékenyítés nagyon fontosnak tartjuk, és ki, ha nem mi, mint gyógypedagógiai alapképzés tennénk ezt. Természetesen ebben a szervezésben nagyban hozzájárul ugye a Tatai Közösségi Felsőoktatási Képzési Központ is, tehát nélkülük nem feltétlenül tudtuk volna ezt így létrehozni. Úgy gondoljuk, hogy nagyon sok olyan érdeklődő lesz, akik szülőként érkeznek, és ez is lett volna az egyik cél, hogy nekik egyfajta mentorálást tudjunk adni így ezzel a szakmai műhelynappal kapcsolatban, de természetesen vártunk hallgatókat is, illetve pedagógusokat is. A volt piarista rendház, mint a Tatai Közösségi Felsőoktatási Képzési Központ szintere egyre népszerűbbnek mutatkozik a szakmai közegekben. A rendháznak pont annyira fontos, mint amennyire az egész társadalomnak. Ugye olyan kollégákról beszélünk, akik arra tették fel az életüket, hogy másoknak segítsenek. Gyakorlatilag ők végzik azt a munkát, ahol akár név szerint meg lehet mondani, hogy mitől lesz, hogy tőlük az ő munkájuktól lesz valaki boldogabb. És mi a rendházban örülünk, hogy ennek otthont adhatunk, hiszen ez egy szakmai nap, és a munkának nem csak az a lényege, hogy dolgozzon az ember, hanem az is, hogy azt is közösségi élményként élje meg. És most ez az a nap, amikor nem másokon, hanem egymásnak segítenek azzal, hogy olyan szakmai kérdéseket tesznek, felvitatnak meg, amitől valószínűleg ők majd más embereket még boldogabbá tudnak tenni. Jól tapasztaljuk, hogy egyre népszerűbb a helyszín így a szakmai berkek között? Hát ezt nagyon reméljük, egyrészt valószínűleg maga a tevékenység is annak a köre bővül, tehát egyre nagyobb volumenben foglalkoznak emberek ezzel a témával, másrészt pedig egyre nagyobb szükség van is rájuk, sajnos. De ha a rendház szerepet játszik abban, hogy újra megtelik azzal a tudással és azzal a átadni való tudás szándékával, mint hogy korábban a piaristák tették, akkor nem hiába csináltuk ezt az egészet. Az autizmust érintő hiánypótló előadás célja a szakmai előadások mellett egy interaktív párbeszéd kialakítása. Tatán a Kossuth téren október 30-án nemzetközi játékfilmhez keresnek nagy létszámban 18-60 év közötti statisztákat. A film jelenete 2004-ben egy francia városban játszódik. Egy Franciaországban élő orosz származású röplabdaedző sikerre viszi csapatát, melyet a téren ünnepel a közönség, írja tata.hu, ahol a jelentkezés további részletei is elérhetőek. A hagyományos programok mellett idén több újdonságot is kínál majd a vendégeknek az Öregtavi Halász és Halgasztró Fesztivál. A legjelentősebb ezek között, hogy a rendezvény ezúttal ingyenesen lesz látogatható október 20-a és 22-e között. A helyszínen a szokásos látványhalászat, szórakoztató és gyermekprogramok is elérhetőek lesznek, a hivatalos megnyitót szombat délben tartják. Hétfő esti híreink következnek egy-egy mondatban. A geológus kert és a várudvar is megtelt a Geotóp nap érdeklődőivel. Idén 6 csapat mérte össze főző tudását Agostyánban. Második klub délutánját szervezte az Eszterházi Ferenc baráti kör. Szülőket és szakembereket is megszólított a Soproni Egyetem programja. Köszönjük megtisztelő figyelmüket! Október 16-án hétfő este a Tatai Televízió napi híradóját látták, viszontlátásra!